egyetemista koromban ismerkedtem meg a tűzzománccal. 20 éves koromban elég eredményes voltam, meg nagyon-nagyon sokat dolgoztam. Több kiállításom volt Magyarországon, Budapesten, Szegeden, délalföldi városokban, aztán Ausztriába, Svájcba, Németországba. Svájcba elég sok. Persze, hogy kint éltem Svájcban, artistákat készítek, meg zenészeket. Mind a kettő, az artista is, meg a zenész is ilyen légies számomra, és ezért választottam, ez egy ilyen kicsit morbid, hogy a zománc, meg az égetés, ez nagyon anyagi természetű, nehéz fizikai munka is, darabolni, csiszolni, zománcot törni, akár zománcot készíteni is, mind anyagi természetű, fizikai munka, míg az artisták az mind légies, könnyed. Addig ide teszem a többiek között, jól érezze magát. Hopp! És jól is érzi magát, csak a másik ezen egy kicsit fölháborodott és leesett.